Sziasztok srácok és lányok, itt egy ismételten nagyon menő videó lesz, és Dávid szeretném mondanom, igen, szóval először is az innivalókat ki fogjuk próbálni, mindenki mutassa meg. Ez licsis, ez ilyen licsis, én szintén megszagoltam, nincs olyan rossz illata, de Ilyen kicsit ilyen rossz alkohol szag, Igen. nem tudom, hogy tudjátok-e, de ilyesmi. that's mine. Ez dinnyés, Mutasd a kamerán. mint a fenekem. Ah. Na, ez már Igen, és itt van az epres, köszönöm szépen. Na, kóstoljuk. Na, tésztesz. Mindenki külön fogja megpróbálni. Kezdjem én? Várj egy pillanatot. Szagoljátok, ez milyen nehéz. Ennek jó élete van nagyon. Szagoljátok meg. Nem. Ennek dinnye íze van. Ennek... Van. Szenzáció. Jó? A íze tompább, mint a illata. És Igen. ezek a magok, nagyon nem spoilerözek, de mondjam olyan szar. Nem innám 10 per ez. mennyi? 10 per 7 amúgy, mert nem csalódtam benne. Na, te jössz, te. Nagyon. Amúgy dinnye íze van, Wow. és 10 per 9. De az a műdinnye vagy amúgy az Egy kicsit arrébb rakod, hogy Szóval látszon, hogy én is igyak. Szóval. Na most én próbálom, jó? Kus. Ez most tök egy mindegy. Amúgy, tényleg finom. Adsz? Én adok egy 10 per 8. Hadd kóstoljam. Jó, 10 per 8-ot adok. Nagyon, tényleg epres vagyok. De azt mondja, hogy még rázzuk meg, szóval most úgyis meg fogjuk próbálni. Na. Ezt a sok úgy vágja. Á, de Ezt a jó. sok úgy vágja. Csak geci. Vissza. Kis baleset után. Na, szóval most mindenki felrázza. Tedd rá a kupakot. Kupakkal. Jó. Kupakkal csinálod? Nem. Oké. Így. Csajok. Ez. És akkor neked meg kell ráznod masszázs között. Hagyjuk ezt a témát. Ugyanaz. Oké. Szar vagy. Na, így el belőle. Várj. Aztán satisfig kell. Oh! Még jobb Lenyeltem. dinnye van. Na. Még jobb. Na, sokkal több dinnye van benne, mint amennyi dinnyét beledaráltak ebbe a dinnyés licsibe. Marad a 9 vagy feljebb megy? 9. Oké, 9. Na, most én megkóstolom. Stupid ass boy. Marad a 9. Nem, kóstoltam. Nem buzi vagy. De neki maguk. Szia. Oké. De milyen buzi? 9,1. Köszönöm. Magukat hogy szedjem föl. Sziasztok, Rajmen nyomorék. Na, és akkor most megmutatjuk, hogy még mivel jöttünk ma. Oké, Holnap másra jövünk. oké, na, szóval 3, 2, nem! Kurva, ne üljött ezzel a mikrofonomban, mert nyakon baszlak, rakja, de... Bum. Mindenki, mystery. Mindenki megfogja. Oké, tedd le. Éjszem már. Most kérdeztem szar izét. Na, szóval én egy ilyen chilis, vagy ilyen, ja, szóval én ilyen Tedd rá a csípős, kupakat. csípősebb, sajtos smekleves kaptam. Igen. Dávid, de menj ki! Ülj le! Én egy box chickent kaptam. Ülj le! Jó? Ülj le! Ülj le! Ahogy voltunk, ugye meghalt vele.
Nem kapod meg. Szóval én egy ilyen sütés, és ezt a rákosat, ezt mindenki meg fogja kóstolni. Igen ám, igen ám. Nem, végre. Igen. Na, Akkor a főzés után találkozunk. under the sea, under the sea. Skart, megmutatom, hogy mi van, akkor... Oké. Szerintem boxing videó. Ez egy grújb. Ja, azt ki kell húzni. Fia. Mi ez a szalag? Az üvegtészta. És ott van benne. Ez nagyon jó. Ez ilyen csöves. Ez ilyen csöveseknek nagyon jó. Mint neked. Legalább Wow. azért azt látjad. Még nem kapcsoltam. Egy. Ezt így rá kell igazítani. Na, öntsük a vizet. Azt figyeld, ez mi a kurva? Kokain. Oh yeah! Oh yeah! Well. Annyira csípasik. Ennek a főzések itt már a Szőlősi elkezdte. Valaki egy kést adjon már? Dávidé így néz ki, és van már hozzá víz. Egyébként már azt írta, hogy a boxban Ez mi a fasz? Ez mi a... Jó, én kapod a csíp. Muszáj vagyok így erre, finom. Mert ez is csili. Az. Majd vele az enyémbe. No! Fumás. Sziasztok! Mondom Már ez is kész a kajám. Boldog új évet! To open it. Na. Zakarolki. Komolyan kezdem. Amúgy jó ide. Jó étvágyat kívánok. Szét fogja marni a szám. Egy kis kenyeret még belebaszok. Buzik kenyeret veszik a tájleves. Igen, erős, nagyon, és sírni fogok. A villával kéne enni. De hogy egyem a levest kenyéren? Ez íztelen szar. Látok? Nem. Belőle. Nem. Dávid amúgy el van. Amúgy igen. Majd ő kóstolja meg először a rákost. Oké. Pov anyukád. Várj, Sziasztok, itt Lakatos József. És de még ne kezded, bazd meg, te nyomorék! Na, ezt a mikrofont arrébb rakjuk, mert ezt nem kell ez editeléshez. Na, jó van. Szia, Ádi!
Tehát, srácok, igen, ez itt a baráti társaságom. Újabbakat keresek, lehet jelentkezni egyébként. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! Na, visszatértünk hosszú szünet után, bocsánat, csak... Nem. Még mindig keresek. Csak mondom, hogy nők is jöhetnek. Tehát a baráti körömben nők is jöhetnek. Ahhoz képest, jó van, plankton kussa! Ami itt van a real ball. Bro, what the fuck are you doing? Na milyen? Már meg mit csinál? Ebből nem ilyen kifizettetem, mert ez baszol meg. Én ezt komolyan mondom. Basszott videót. Hogy megkóstoljuk a rákosat is. Na végre, erről van szó. Wow. Na milyen Szőlős Ádám Tamás Junior? Köszönjük Szőlős Ádám Tamás Junior. Ez nagyon szar. Nem, hogy tényleg, Ez szar. Szar, hogy mondtam? probléma. Ez szar, nem mondtam. Ez geci szar. Hát ugye azt mondom, hogy geci szar? Oké. Szerintem is. Na, Dávid, adjél bele. Mielőtt megbaszom anyád. Amúgy is megbaszom az anyját, csak nem tudja. Félrenyelt! Gyerünk! Egyél bele! Kommentálás. Menj már innen! Ez nagyon buzi, Na, tésztesz? Oké, köszönöm. Oké, rák, egyen meg a beleteket. És következőre is találkozunk. Ezek pedig buzik. Na, sziasztok!